És akkor következzen még egy titok, hogy lehet ilyen mennyiséget fogyni ilyen rövid idő alatt. Janitól. Hát ugye minden dolognak egy titka van, a gyakorlat. Tehát igazából nekem nem ez az első fogyásom, amit itt az utóbbi 3 évben csináltunk, hanem gyakorlatilag több évben csináltam már olyat, hogy 2 hét alatt 10 kilókat adtam le. Ez vagy intenzív sporttal, de ismerem a böjtnek a fortéjait is. Tehát például 7 napot már böjtöltem, ami azt jelenti, hogy csak vízbe ütem. Tehát az éhezés úgy gyakorlatilag nekem már gyakorlat, csak a gyengém a hosszú távú kitartás. Rövid távon jó vagyok, és ezért gyorsan le tudok adni pár kilót. Ez az 5-6 hét, ez már majdnem, ez a határeset. Értem. Tehát tulajdonképpen akkor egy ilyen böjti ciklussal készített fel magad a így is mondta, és mindenkinek javaslom, mert a böjt nem csak elsősorban nem a fogyás szolgálja, hanem ugye regenerálja a szervezetet, sőt tisztítja a szervezetet, és akár gyulladáscsökkentő hatású is van, tehát a lappangó gyulladásokat a szervezetben meggyógyítja, pihenteti a szervezetet, immunrendszert erősíti, tehát nem csak fogyást célt szolgálja. Igazából ez az egyik titok. Azt hiszem nagyon hasznos dolgokat tudtunk meg. Köszönjük szépen a Én is köszönöm szépen, hogy ide járhatok a Rájongból. Szívesen.